A régiségek iránti szeretet eredménye Vaszkó Ernő antik kályha gyűjteménye. A családi házban a 19. századi magyar öntött vasművesség kiemelkedő darabjait mutatják be. Az 500 darabos gyűjtemény ingyen látogatható. Gyűjtögettem a dolgokat, és akkor mindig volt egy olyan darab, amit felújítottam, magamnak tetszett, félretettem, elraktam, és aztán azt vette észre az ember, hogy már a lakásba nem fér el, mert először a nappaliba rakosgattuk, mert szép, aztán a garázsba bekerült, aztán ide-oda, és aztán hát itt közben eltelt 20 év, és az ember észre se vette, hogy kinőtte önmagát, és lett tulajdonképpen egy csodálatos gyűjtemény. Ha ránézek egy ilyen tárgyra, akkor azt elgondold el, hogy ezt most ki kellett faragni fából, egy öntőmintát készíteni. Ahhoz egy jó szakembernek kellett lenni, jó fafaragó mesternek. Mert hogyha nem jól csinálta meg, akkor az öntőmester betette a homokba lemintázta, nem jött jó ki a homokból, beszakadt. Tehát voltak olyan mesterfogások, hogy őnekik a kettőjük tudása is, egymáshoz viszonyítva is, hát alázatosnak kellett lenni, mert nem úgy van, mint manapság, hogy fölrakja a könyves a falat, levakolja, azt a festő majd legletteli, ahogy akarja. Itt ezt nem lehetett megcsinálni, mert akkor nem jön ilyen szépen ki a dolog. Tehát a mesterek egymással összedolgoztak, és hát manapság a művészeti ágon nem készítenek ilyen tárgyakat, mint amit akkor a mesterember elkészített csupán egy használati tárgyként, eszközként. Nem úgy készítette, hogy ez művészeti tárgy lesz, hanem egy használati tárgyként, és mégis milyen remek. Na most ugye ez egy American Hitting kályha, és ha megnézzük a technikákat, hogy a kályháknál is lehet látni, mint autógyártás, gépipar, stb., hogy ugyanebben az elgondolásba működve egy Cox kályha, hogyha visszalépünk Európába, akkor itt van egy német Cox kályha, aminek már egy kicsit más a fizimiskája, egy kicsit más a mintavilága, és hogyha hozzávesszük azt, hogy ez ugyanabban az időben készült, mint az American Cox kályha, akkor elcsodálkozunk rajta, mert a két ipar között az a 40-50-60 év, amivel a németek technikával azért a világ előtt vannak, akkor ez itt tükröződik és mutatja magát. Egész más a vasszerkezetnek az öntése, finomabb, lágyabb, más a mintavilága, és mégis megfelel a funkciónak, nem kell, hogy háromszor olyan vastag legyen, nem kell annyi anyag se hozzá, mint az amerikai kályhához, és működik és szép. Minden kályha magában egy különleges érdekesség, mert mindegyiknek megvolt külön a funkciója. Itt például vannak ezek a kis kályhácskák, egy nagyon egyszerű, egy kicsit érdekesebb, megint csak cifrának, meg furcsának tűnik. Ők szabóvasaló kályhák, melyek a szabómesternek a munkáját könnyítették meg, mert amikor mondjuk fogta magát, és akkor vasalt egy kicsit, kihűlt a vasaló, visszatette a kályhára, és majd felvette azt a következőt, amelyik rajt van, és vasalhatott tovább, vagy esetleg egy másik funkciójú, mert másik formájú vasaló kellett neki. A nyelet fogta a kezébe, átváltott, és már ment is tovább, és tudott folyamatosan vasalni. Tulajdonképpen a szalagmunkának egy apró kis ősét is láthatjuk ebbe a dologba, és ebben lehetett látni, hogy volt egy egészen egyszerű kis kettő vasalót rátettek, kevesebb pénzű, kisebb szabómester, kisebb műhelybe, egy kicsit óriásabb helyen már azt mondták, hogy na hát akkor kicsit legyen kacskább lába, egy kicsit szebb lett. Régebben katalógus alapján is ez a kályha drágább volt, az majd csak egy harmadába került. Mind a két szabómester készítette a munkáját, de valószínű a mesternek a műhelyébe azért ez jobban mutatott, és valószínű, hogy ez egy kicsit elitebb emberek jártak. A kályhákat és többi öntött vas tárgyat eredeti katalógusok alapján restaurálja Vaszkó Ernő. Műhelyében sorban állnak a régi fűtőeszközök, hogy újra régi fényükben pompázzanak, és akár újra meleget adjanak az emberek életébe.